for fun in my buggy. Come along, let's go for the Halloween. See the birds around, they're all looking. Például kedvenc kajám hagymásbab, az úgy született meg, hogy film. És láttam ilyen receptet, olyan receptet, megmondom őszintén, hogy én nem így csinálom, mint amit készült. Néztem a filmbe, hogy az öreg bád az hogyan csinálja. Na jó, milyen a jó hagymásbab? Akkor itt nagyon ragadjunk egyszerű. le. Hagyma, bab, zsír, slusztapaszta, ennyi. Semmi hús, meg ilyenek? Á, nem. És Chili? Apró szemű fehér babból kell, konzervbabból, az már eleve puha. Rengeteg hagymát, zsíron meg kell dinsztelni, bele a babot és csak só, semmilyen más fűszer nem kell bele. Fantasztikus. Bud Spencer Terence filmek így leginkább semmiről nem szólnak, de az kurva szórakoztatóan csinálják. Hopp, kapaszkodunk! Jaj! A fék a fog, igen. Jaj! Na most, hogyha látnátok, hogy én hogy ülök és mibe kapaszkodok, édes Isten bánata! Pörgünk egy. Pörgünk, jaj! Köszönjük szépen! Igen, bejött, tehát... Ez így, ez Hát úgy kaptad, igen. pörgött, hogy jött az iszap, amikor az iszapba pörögtünk, tehát... Én azokat a dolgokat szeretem, amik nem ismétlődnek meg, és amik nem köszönnek vissza a különböző programajánló újságokban, akkor én jól érzem magam. Még hogyha nincs is itt most 10 000 ember, de én úgy érzem, hogy elég szép mennyiségben elfogyott a hagymásbabunk is, sokan szkandereztek, sokan játszanak. Én úgy érzem, hogy ezért érdemes ezt az egészet csinálni. Hát eleve az, hogy Terence mindig baszogatja Budot. De tudja azt, hogy egyszer meglegyinteni vége lenne, de próbálgatja, hogy mikor tudja kiúzni a béketűrésbe az öreget. Azt viszont tudtad, hogy Terence Hill meleg és Pier Pablo Pasolininak volt sokáig a szeretője? Ez kom. Ezt te találtad ki? Nem, Gyenge. nem, esküszöm, hogy nem én találtam ki. Ez nem igaz. Tehát ezzel ne próbálkozzál. Az egészet azt szimbolizálja, most már nem is emlékszem, hogy a megindibe jövünk van, vagy különbendibe jövünk be van, amikor a végén ugye földobják a pénzt, emlékszel? Én meg sirályul tudok, igen. Igen, én meg sirályul tudok, és ugye elviszi a sirály a pénzt, szóval valahogy ez hiányzik a mai világunkban, ez a sirály, aki így elviszi a pénzt, hogy akkor így csak úgy nézzünk, és így itt, hogy mi, akik itt maradtunk, azokkal most mi történik, és hogy ki... Énekelnek nekünk a stoppoló apácát. Igen, igen, igen. Carry me for fun in my buggy. Come along, let's go for the Halloween. See the birds around, they're all looking. Gratulálok, tehát te nyerted a buggy utazást, és itt az ünnepélyes kulcsátadást lehetünk szemtanúi. Megittek 2,5 liter sört. Igen? Jogsid legalább van? Nincs. Te vagy az én emberem. De az asszonynak van, ő vezet.